Nagyon sok. Hát a Frost. Frost esik, igen. Egy B. Ó, kettkerés volt. Voltam, hogy a kettkerekre vigyázz. Valkyrie. The diffuser has been recovered. Egy kerül Brúra. Four last operator standing. Snowmobile. Nagyon sok. Op 4 eliminated. Van a Jacka. Kihalt. De visszanéz, geci! Jó, oké. Lépcsőn jönnek föl ketten. Maradj egy. De hú. Nem mondd el, hogy nem csak a beszélőnek hozzá. De hú még egyszer. Már itt vannak folyosón, gyerekek, unapfaszomba vagytok. Vannak nem már folyosón. Nem van side. Nincs. Hát az nem. Szerintem le fog ugrani. Ben vannak ketten, Blitz Monty. Hárman. Még egy van ott ablak. Szép. Egy impactus oda lekösz. Szedni beszedte. Op 4 last operator. Egy a lépcsőn fekszik shotgunnak. Jó. Van ott egy rata. Nézd, én nagyon csinálok egy... Meghal a fehér. Nagyon jó. Van lefun. Drónozik itt, dobbik a nyúszicén, már ajtóba jön, ajtóval jön. Nice, meghal. Ide visszajött sötét. Most tényleg sötét, most master bedroom a izénél van. Nagyon jó! One friendly remaining. Ne, geci, ilyen tárgyakat így anyám. Legyen HP föl. Lépcső, lemma. C4-et mellé tudod, meghal. Nagyon jó. De ezt... Én fogom Big Window-t. Arra Mire?